Nagyon nagy szeretettel köszöntöm az Édes Kettes nézőit, önök a Fix TV érzékfejlesztő verbális örömszerző műsorát látják, az Édes Kettest, és ezt a kis szellemesnek szánt szlogent már oly rég kitaláltam, de hát mikor is lehetne ez aktuálisabb már, mint az érzékfejlesztés, meg az örömszerzés, mint amikor az intim tornáról beszélgettünk, annak kitalálójával, nagyasszonyával, Kriston Andreával, akit nagy szeretettel köszöntök nem első alkalommal itt az Édes Kettesben. De azért szoktalak mindig időről időre visszahívni ebben a műsorban, mert egészen megdöbbent és meglep, hogy valahogy mindig fejlődik tovább ez a dolog, mindig van valami új terület, amit megtalálsz, amiben tudod alkalmazni az intim torna különböző módozatait, illetőleg új csapásirányokat találsz ennek. Most például, ha jól tudom, ugye a kismamák, az állapotos kismamák intim tornájáról fogunk beszélgetni, hiszen ez egy aktuális témakör, de mindenjelőtt ebbe belevágnánk, érdekel, hogy ez egy állandó benned zajló agyalás, gondolkodás, fejlődés, ami egyszerűen megállíthatatlan? Vagy hogy történik benned az, amikor egy újabb területre, ugye először indult a hölgyekkel, aztán akkor a férfi intimtorna, stb. Tehát, hogy mindig találsz egy olyan szegmest, ami talán még eddig lefedetlen volt ilyen szempontból legalábbis. Igen, tehát valahogy olyan impulzusok érnek, tehát ma például kaptam egy levelet Mexikóból, hogy egy mexikói nő tréner szeretne lenni. De ma kaptam Torontóból is egy levelet, hogy egy ottani nő is szeretne tréner lenni. Tehát ez valahogy így hömpölyög tovább, vagy mióta legutóbb beszélgettünk, azóta az óvodai program, aminek a kísérleti verzióját készítettük itt Pesten, azt most megvalósítottuk Norvégiában. Komolyan? Igen. És fantasztikus eredménye lett, és a kis norvég gyerekek is diplomát kaptak. Elképesztő. Nagyon tájékozottak lettek. Csak szabadat ne felejtsd, mert ugye nem biztos, hogy a több mint egy évvel ezelőtti műsorunkat látták azok a nézők, akik ezt a beszélgetést most hallgatják. Igen. Pontosan mi is volt ez az óvodai program? A magyarországi, a magyar trénereket fogom arra képezni, az intim torna trénereket, hogy az óvónőket készítsék föl arra, hogy miként foglalkozzanak óvodás kisgyerekekkel úgy, hogy az intim egészségüket azt segítsük kialakítani. Mert már óvodában sajnos nagyon sok a székrekedéses gyerek, 50% az óvisoknak székrekedéses. Na most, hogyha egy gyereknek székrekedése van, akkor magához az elengedéshez lesz egy fájdalmas viszonya, lehet, hogy benne reked az a félelem, hogy ha majd elengedi magát, az neki fájni fog. Tehát nem véletlen, hogy nagyon sok nő, amikor a szülő a szülésre gondol, akkor az elsőn beugrik neki, hogy fájni fog. És nem is tudja, hogy honnan ered ez a félelem. És nagyon gyakran ide vezethető vissza. Tehát ennek a székrekedésnek a megszüntetése óvodában nagyon fontos dolog. Erre tanítunk az óvisoknak egy egyszerű kis játékos, vicces, humoros, minden nap szívesen végezhető tornát, amit nyilván előtte az óvónőnek szükséges megtanítanunk. Aztán az óvónőket felkészítjük arra, hogy hogyan reagáljanak arra, amikor egy gyerek például alvás közben bepisil. Mert annak is nagyon komoly következményei lehetnek, hogyha egy gyerek ezt a balesetet vagy baleset sorozatot nem teszi a helyére, akkor ez nagyon komoly visszaadhat az önértékelésére, hiszen egy gyerek, mondjuk gondoljunk egy kisfiúra, mindig úgy fekszik le aludni, hogy most tuti nem fog megtörténni, és most nagyfiúsan fog viselkedni. És akkor öntudatlanul ez megtörténik, fölébred, akkor azt kondicionálja, hogy nem tud bízni magában. Tehát ennek nagyon komoly kihatása lehet a későbbiekre is. Vagy gondoljunk csak a szexualitásra, hogy egy kisfiú, aki azt gondolja, hogy nem ügyes a fütyje, az lehet, hogy majd amikor elkezdi fiatal felnőtt korban a szexuális életet, akkor az lesz az első gondolata, hogyha mondjuk adott esetben korai magömlése lesz, már pedig a legtöbb fiatalnak teljesen normális módon van a fokozott izgalomtól egy korai magömlés kezdetben, hogy lehet, hogy akkor az lesz az első gondolat, hogy nem ügyes. És akkor ez együtt jár szorongással később, a szorongás miatt majd egyre nagyobb szorongással megy bele a szexuális együttlétekbe, és ez megint vissza az önértékelésére. És ami ezt az óvodai programot illeti, például a gyerekeknek a saját nemiségükhöz való viszonyulásukat is próbáljátok úgymond rendbe tenni, vagy legalábbis egyfajta kvázi egészséges dimenzióba helyezni? Igen, tehát először is szeretnénk egy nagyon egészséges szokásrendet kialakítani. A pisi, a kaki témában, maszturbálás előfordul az óvodában, hogy hogyan reagáljanak erre az óvónők,
Én több mint 10 éven keresztül óvodapedagógusokat is tanítottam a Fővárosi Pedagógiai Intézetben. És nem tudták eldönteni az óvodapedagógusok, hogy reagáljanak egy ilyen helyzetre, hogy szóljanak rá a gyerekre, hogy fejezze be. Tehát, hogy nyúlkál magához, úgymond a kisgyerek. Igen, mesélek egy szituációt. Norvégiában óvodapedagógusoknak tartottam előadást. És nagyon nagy volt a rajongás irántam, és a módszer iránt, eddig a pontig, hogy maszturbálás óvodában, és hogy hogyan reagáljanak erre a környezetben lévők. Befeszültek hirtelen Abszolút. És az egyik pedagógus fel is tette a kezét, hogy ne haragudjak, ezt nem lehet hagyni, ugyanis ha hagyják a gyereknek, az később lehet, hogy majd nem fog tudni róla leszokni, és akkor az mennyire bárhol, kínos. Bármikor. Igen. És akkor mondtam nekik, hogy nézzék meg, itt ülünk már másfél órája. És még senki semmit nem csinált. És hogy tulajdonképpen, tehát lehet, hogy ettől függetlenül meg tud történni, hogy a gyerek erről le fog szokni. Másrészt gondoljuk végig, hogy kit zavar ez egyáltalán az óvodában. Tehát ugye az, aki alszik, azt már nem zavarja. Aki ébren van, de nem erre figyel, az se zavarja. Aki azt figyeli, hogy mit csinál a Pistike, az se zavarja, mert az szórakozik, a Pistikét meg nem zavarja, tehát ki van a teremben, akit zavar, és hát az óvónéni, igen. Érdemes és hogy vizsgálatot tartani saját szexualitását illetően. És ezzel is kezdődik a programunk, tehát hogy magukat az óvodapedagógusokat sem készítették föl arra, hogy a saját intim egészségüket hogyan védjék. És ugye erről kommunikálni, ez nem egyszerű dolog, tehát mondjuk olykor vitás helyzetet tisztázni a szülővel, vagy a gyerekkel, finoman, olyan finom, érzékeny kommunikációval kezelni ezt, hogy a gyereket megemeljük vele, és ne adott esetben egy mondattal egy olyan szégyent hozzuk. Így van. Én az óvodai program onnan is jött egyébként, amit kérdezte, hogy jön mindig valami új gondolat, hogy én azt látom a felnőtt csoportokban, hogy nem egyszer gyerekkorba megyünk vissza, hogy valami ott nagymama, óvónéni, bárki öntudatlanul. Tehát nem akart ő semmi kellemetlen élményt az adott gyereknek, de lehet, hogy az a gyerek még mindig viszi az élményét annak, hogy ott rászóltak, hogy megszégyenítették. Hogy ne fogdosd a csúnyádat, mondjuk, ez például, a megfelelő csúnyád, ez már egy ilyen már negatív programot. Nagyon jó mondat, amit mondtál, mert egyrészt ugye benne van, hogy ne fogdosd, tehát egy tiltás. Igen. És tudjuk, hogy amikor valamit tiltanak, akkor még jobban akarja az ember, tehát nagyon komoly konfliktusba keveredhet a gyerek önmagával, hogy most akkor igazából kit akarjon, magát akarja, vagy a szülőnek akarjon megfelelni. Tehát egy óriási konfliktus lehet a személyiségen belül, nagyon-nagyon érdekes nyomokat hagy ez aztán később bennünk a szenvedély kapcsán, hogy akkor jogunk van-e a szenvedélyhez adott esetben, jogunk van-e a saját szexualitásunkhoz, jogunk van-e a saját testünkhöz, és ugye majd a kismamák programjára térünk ki, de hogyha a gyereket letiltjuk kicsikorban a saját testéről, és a gyerek úgy éli meg, hogy mindenhol rendelkezik a saját teste fölött, kivéve ott, akkor majd amikor azt szeretnénk, hogy élvezettel, elengedetten, könnyedén tudjon szülni, akkor ez megint egy olyan gátba ütközik, ahol van egy olyan érzelmi blokk, hogy ehhez nekem nincs jogom. És hogyha ezzel az érzéssel nő föl a gyerek, nagyon másképp fogja kezdeni a szexualitását majd, mert hiszen a szexuális önismeret kapcsán blokkokat szerzett be. És nem egy férfi tanítványom panaszkodik arra, hogy nem oldotta a partnere, de mondok inkább egy kutatást. Kelemen Otília tréner tanítványom csinált egy szakdolgozatot a nők önértékeléséről, hogy hogyan hat rájuk az intim torna tanfolyam. És most nem a reklám helye, de most az én módszeremről beszélek, jó? Tehát, hogy jó. Ez a kifejezés, ez publikus lett, de ezt én találtam ki 20x évvel ezelőtt, tehát most már ugye sok mindenre rámondják, de azért ez a szorítgatunk azért az nem adja ezt a hatást. Aha. Na szóval, hogy amikor eljöttek nők tréningre, akkor felmérte őket kérdés segítségével, és az derült ki, hogy 98%-ban emelte a nők önértékelését a tréning. Tehát sokfajta életkorú nő, sokfajta élethelyzetben, azért ez egy nagyon remek eredmény, azt gondolom. Kétségkívül. Egyébként csak, hogy a beszélgetésünk kiinduló pontjához egy gondolat erejéig visszakanyarodjak, tehát az, hogy mindig egy új irányzék, egy új terület, egy új világ jön be az intim torna látószögébe és látókörébe, az lényegében a téged érő impulzusokon keresztül történik. Igen. Tehát valaki előrukkol egy olyan problémát, ami esetleg lehet, hogy eszedbe sem jutott korábban, hogy ez gond lehet, vagy ez ilyesmi előfordulhat, de
jön egy újabb kliens, vagy Igen. páciens, vagy olyan tanár, tréner, akit szeretne ő is, és akkor jön a saját, és akkor hirtelen rájössz, hogy van egy újabb dimenziója ennek, amit még feltáratlan. Igen. Tulajdonképpen ugye azáltal, hogy én tanítom a saját módszeremet, és egyetlen tréningem sincs olyan, mint az előző volt, mert bármi impulzus ér az órán, azzal a következő óra már kiegészül. És tulajdonképpen az egész módszer így épült föl, hogy az új szempontok, az új gondolatok, azok belekerültek. És hogy így jött az, hogy tulajdonképpen most visszatérve a Kelemen Ottilia szakdolgozatára, hogyha a nőknek nem adunk már kicsikorban segítséget ahhoz, hogy bátran, szabadon megéljék a saját természetüket, a saját szükségletüket, akkor abból felnőtt korban egy szükségletében meggyötört nő lehet, akinek nem lehet jó az önértékelése, férfiak sem járnak jól. Tehát tulajdonképpen gondoljunk egy olyanra, hogy mondjuk egy gyereknek azt mondja az óvónéni, vagy anyuka, nagymama, hogy ezt most meg kell lenned. És lehet, hogy az a gyerek nem is szereti azt az ennivalót. Vagy nem akar éppen akkor enni, vagy nem akar annyit enni. És akkor olyan a manipuláció, hogy még 4 kanállal legyél meg, most ebből legyél, mert minden egészséges gyereknek enni kell tőle. És most nem arról beszélek, hogy gumicukrot meg chipset kell neki adni, persze. hanem hogy a gyereknek is megvan az egyéni ízlése, mint hogy gondoljunk bele, nekünk is megvan. Tehát miért ne lehetne egy gyereknek már saját ízlésvilága? Én a saját 2 gyerekemből kiindulva azt mondom, hogy a gyerekek szükségletét fontos tisztelni. Az alvást, az evést, a mosdóba menést, tehát ezt, hogy most kaki. Hát ha nekünk valaki megmondaná, hát biztos fel lennénk háborodva. És azzal csak azt akarod mondani, bocsáss meg, hogy szabadba vágok, hogy kényszerítések és tiltások erdejében vagyunk gyerekkorunkban, és ez bizony kihat a későbbi szexualitásunk számtalan területére. Így van. Most egy ismerősöm mesélte el, hogy azért van gyereke, mert az ő partnernőjének, aki lett a partnernője, átlátszott az alsó neműje. És ez olyan csábítóan hatott rá, hogy ő ott akkor elcsábult, és hát ebből van most gyermek. Ez a kudarcos házasság és a gyermek. És hogy amikor nem tudunk nemet mondani, tehát egyrészt a saját szükségleteinket nem ismerjük megfelelően, illetve nem nagyon tudunk nemet mondani rá, vagy könnyen manipulálhatóvá válunk. Például most olyan drogos gyerekeknek tartottam szexuális egészségnevelő órát, ahol a fiúk hihetetlen extázisba kerültek az óra végére. Fantasztikus dolgokat tanultunk meg. Biztos vagyok benne, hogy sok felnőtt férfi hálás lenne azért a tudásért, amit ezek a fiatalok már korán megtanulnak. Hogy egy nőnek hogyan szerezzenek örömet az ágyban. És nem úgy, ahogy a pornófilmeken látják. Nagyon édesek voltak ez a gyerekek. Az egyik fiú meg is kérdezte, hogy ez most tényleg így van, ahogy mondod, nem fognak hülyének nézni a lányok? Mert ugye nagyon más, mint ami a pornófilmen látszik. Ilyen pornón szocializálódik, az egész másról szól. Abszolút, igen. És azt kérték, hogy beszélgessek lányokkal is. És az derült ki, hogy azok a lányok, akikkel ők kapcsolatba kerülnek, mondjuk így pont drog, szenvedély, bármi kapcsán, nagyon könnyen elmennek bárkivel szexuális együttlétre. Tehát nem tudnak nemet mondani. Azokat az esetleges erkölcsi gátakat, ami optimális esetben bennük van, a drog maga, mert hogy... Biztos, hogy az is. Hogy gyerünk, hajrá. Igen, de hogy az is ott van a háttérben, és ez nem csak velük fordul elő, hanem mással is, aki a saját szükségletét nem ismeri. Tehát nem tudja, hogy igazából ő mire vágyik. Egy óvodai szülértekezeten mesélt el egy anyuka, hogy az ő kislánya befekszik a kis ovis barátja mellé az ágyba, ezt most már több alkalommal látták, és a kisfiú szopogatja a kislánynak a mellbimbóját, ovisok. És akkor kérdeztem, hogy ez jó a kislányodnak, és mondta, hogy nem jó. Tehát alapvetően ez a kislány nem azért csinálja, mert neki jó, hanem azért, mert ez a kislány nem tanulhatta meg azt, hogy ő neki mi a szükséglete, és hogy amikor valami nem szükséglete, arra mondhat jogosan nemet. De erre tanítjuk a gyerekeket, ezt most meg kell lenned, akkor is, ha nem kéred. Mert különben nem leszel nagy. Hát az egy nagy hazugság, mindenki nagy lesz, tehát érdemes kipróbálni, és ugye ez nagyon sok mindenre igaz, nem csak az evésre most, amiről mi beszélünk, hanem sok szükséglet az óvodában már jelen van, illetve ennek az óvodai programnak az is része, hogy ne csak a pedagógusokat tanítsuk, de ezt az egész országban fogjuk majd oktatni, és ez az első új törvénynek megfelelő akkreditált program lett az országban. Ugye most megváltozott a felnőttképzési törvény,
és ez az első programok között ment át az engedélyezésen. Úgyhogy most elkezdem a trénereket erre tanítani, és utána a trénerek tanítják majd az óvónőket. De ami nagyon nagy dolog, hogy nem csak az óvónőket fogják tanítani, hanem a szülőknek szülőértekezletet tartanak, hiszen a szülők honnan juthatnának információhoz, de hogyha az óvodában korrekten figyelnek a kisgyerekre, de otthon ugyanígy megy a manipuláció, hogy most akkor de benepisér és egyebek, akkor tulajdonképpen a gyerek az nem tud kilépni ebből a helyzetből. Tehát a szülőket fontos nekünk tanítani az óvodai programon keresztül, hogy a kisgyerek érdekében összefogva mindenki meg tudja tenni a megfelelő lépéseket, hogy a gyerek egészségesen növekedhessen, és így juthasson el adott esetben a szülő ágyig vagy szülőszékig. Ez azért öröm hallani, hogy akkor nem csak Norvégiában haraptak rá erre a dologra, hanem akkor Írországban is, tehát Írországban most indul az óvodai programunk. Döbbenetes, és tényleg most akkor ezek szerint itthon is ennek azért lesz keletje, ami mindenképpen üdvös, mert hogy azért nem csak az intimtorna szakterületéről tudható, hogy tényleg rengeteg, de rengeteg mérgező szót, gondolatot ültetnek el sajnos idő előtt a gyerekekben, ami aztán hát igencsak megmérgezi a hétköznapjaikat, felnőtt létüket. Igen, hát csak ennyit, amit mondta, egy csúnyácska. Tehát ez annyira messze van attól, hogy egy nő majd szexuálisan nagyon vonzónak érezze magát, hogy nagyon nagy békében legyen a saját testével. Hanem ami az aktuális témakörünket illeti, nevezetesen ez egy kis bejátszásunk is van. Egyébként ott ez hogy jött ez a dolog a kismamák vonatkozásában? Itt pontosan miről szól az intimtorna az ő aspektusukból? Hát tulajdonképpen az intimtornának az egyik célja olyan szokásokat kialakítani, amikkel a mindennapokban tudjuk magunkat védeni. Sokan azt gondolják, hogy a sport mindenek előtt a mindennapokban, de ez nem igaz, mert nagyon gyakran pont a sporttól sérülünk. Tehát ha már sportolunk, akkor viszont nagyon fontos, mint az egy fizikai munka, nem mindegy, hogy milyen fizikai munkát végzünk, tehát nagyon lényeges, hogy a sport is olyan legyen, ami az alsói szerveket védi. Amit például most itt látunk, igen. Tehát ez nem egy megerőltető formája. Ugye ez a testreform témakörben, ami az intimtornából nőtt ki, könyvet írtam, videófilmek születtek, DVD született, ez most tulajdonképpen annak a kismamás verziója. Tehát az a lényeg, hogy ez is a szlogenje a testreformnak, hogy kívül formál, belül óv. Tehát, hogy a fokozatokat, ha fölállítjuk, akkor jobb, ha nem sportolunk, mint ha sportolunk, de rosszat. Viszont nyilván az a jó, ha sportolunk, hiszen az hozzátartozik az egészséges testben levőségünkhöz. Tehát én magam is, ha nem sportolok, nem érzem jól magam annyira, mint hogyha sportolnék. De a sportolásnak célja kellene, hogy legyen, hogy úgy formáljon kívül, hogy belül közben óvjuk magunkat. És miután a Szent Rókus Kórházban a testreformnak a vizsgálatát hosszú éveken keresztül végeztük, és műszeres méréseket végeztünk különböző sportmozgásoknál, a Magyar Sportomény Társaság segítségével megnéztük, hogy milyen hasi nyomások keletkeznek szögdelésnél, ugrálásnál, futásnál, guggolásoknál, hasizomgyakorlatnál, különböző olyan mozgásoknál, amiket általában végzünk, és kiderült, hogy némelyik mozgás extrém hasi nyomást hoz létre. Ezekre az jellemző, hogyha nagy nyomással vagyunk, ugye mondjuk van amiről mindannyian tudunk, hogy milyen nagy nyomás kapcsolódik a hasi területhez, mondjuk egy székrekedés, annak egy olyan következménye lehet, hogy kialakulhat például férfiaknál herevéna tágulat, nőknél is aranyér, nőknél süllyedhet a métest, a húgyhólyag, a végbél. Tehát ezeket a szerveket függesztő tartószalagok megnyúlhatnak, tehát konkrétan a sport betegítő tényező tud lenni, ha nem vigyázunk magunkra. Tehát tulajdonképpen a formáért feláldozni a belső egészségünket, az nem előnyös. Mert bármikor lefogyhatunk, bármikor edzettételjük magunkat, de a tartószalagokat nagyon nehéz rövidebbé varázsolni. Egy ponton túl már csak műtéttel. Igen, nagyon sokat, tehát van olyan, hogy egy nőnek a métestén 5-6 centit emelünk. Ugye a módszeremmel. De nem azáltal, hogy valaki fölmegy gyertyaállásba, hanem nagyon komplex módon hatunk a tartószalagokra, mert komplex módon károsítjuk is. És nem csak tornával, hanem széles hatásokkal is. Így van, tehát ugye, mint ahogy, ha ugye fáradtak vagyunk, akkor nyúzottabb az arcunk.
de nem csak kívül vagyunk nyújtottabbak, belül is. Tehát a tartószalag is nyújtottabb. Tehát ezért picit olyan furán hangzik, hogyha valaki elmegy mondjuk a Kriston tornára, valamelyik tréner tanítványomhoz, vagy akár hozzám is, akkor ez egy nagyon jókedélyű mozgás, és ez egy nagyon jókedélyű óra, nagyon sokat nevetünk például. Tehát cél már maga az óravezetés közben is a pszichés tónusnak a növelése. Egyébként csak úgy látva az iménti bejátszást elgondolkodtam azon, mert hát manapság rettenetes nagy divat és trend, hogy a kismama az ugyanolyan fit, kigyúrt és bombázó, csak éppen mondjuk van neki egy nagy-nagy pocak elől, de egyébként, ha nem is oldalról, de hátulról nézed, föl se tűnne, hogy... Tehát minthogyha ez egy divat lenne, és most tényleg nem akarok itt ismertségeket nevesíteni, akik ezeknek ékes szószólói és zászlóvivői, hogy miképpen kell úgy megmaradni tökéletes és kigyúrt formában, még akár babapocakkal is, hogy ezt látva jött föl benned ennek a késztetése vagy gondolata, hogy ezt akkor tegyük már helyre ezt az egész dolgot, mert egyáltalán nem így van? Tehát, hogy ezt propagálják különböző fitness én ezekre nem nagyon figyelek, úgyhogy én nem tudom, hogy mások mit csinálnak. Én azt tudom, hogy mi az egészséges, az én elképzelésem szerint. Tehát, hogyha egy egészséges, egy bármilyen életkorú nőnek fontos, hogy a tartószalagjai rövidek maradjanak, ne nyújtsuk meg fitness során végzett erőlködéssel, aminek tényleg kimértük, hogy sport közben olykor még üríthetne is az illető, ha lenne székletürítési ingere. Mert olyan nagy nyomást végez, mondjuk akár csak gondoljunk egy olyanra, amikor egy nő súlyt kinyom. Tehát megemel egy súlyt, vagy húz egy súlyt. Vagy mostanában hallani ilyet, hogy saját súllyal végzett mozgás. Hát teljesen mindegy, hogy én most a saját súlyommal erőlködöm, vagy pedig valami külső súllyal erőlködök. És azt húzni kell, vagy az gumiszallag, vagy súlyzó, vagy medicinlabda, vagy teljesen mindegy. Tehát ezek az erőlködések, ezeknél az történik, hogy a belső nyomás fokozódik, az erekben megnő a nyomás, és ezáltal a vérkeringés csökken. És a feltorlódó vér az egy nagyobb nyomást fejt ki az érfalra, nem lehet tudni, hogy kinek mennyit bír ki az érfala, ezért van az, hogy nagyon sokan sport közben szenvedik el az aranyeret. Erre is végeztünk felmérést, és kiderült, hogy 437 aranyeres nőből 168 éppen a konditeremben szerezte az aranyerét. Vagy ott nőtt a korábbiakhoz képest. Tehát egyértelmű volt a kapcsolat a két dolog között, és ez persze férfiakra is érvényes lehet, tehát érdemes erre odafigyelni, emellett még sok más káros mozgás is van, nem csak ez. Tehát tulajdonképpen a várandóságtól eltekintve minden életszakaszban fontos erre odafigyelni, a nőknél pláne, de főleg akkor, amikor már a felnőttesebb fizimiskánkat elértük. Tehát egy kislány még kevésbé sérül, hogyha ugráló kötelezik. De egy felnőtt nő, aki úgy ugrál, mint egy kecske, az már sérülhet, mert hiszen a belső szervek, mint a similabdák mozognak a tartószalagokon. Na most ehhez képest, ha valaki kismama, aminél a gát szövetei föllazulnak hormonális okokból, hiszen készülünk a szülésre, az elengedésre. Emellett megnő az alhasi szerveknek a terheltsége. Lelkileg ez nem teher nekünk, de fizikálisan bárki belegondolhat, akár még férfi is, hogy ugye bent hord az ember egy dinnye nagyságú kisbabát. Na tehát tulajdonképpen a pici baba a magzatvízzel együtt, a megnövekedett métest, az egy komoly súlyt jelent, és ezért a kismamáknak másképp fontos létezni, mint egy nem várandós nőnek. Tehát az ő sportjuknál még jobban fontos figyelni. Na most itt jön egy másik véglet, amikor azt mondják a kismának még akár akkor is, hogyha korábban sportolt, hogy most az első hónapban ne sportoljon. És ekkor mindent abba hagynak, tehát nem sportolnak. És ez viszont egy olyan nőnek, aki korábban sportolt, ez egy nagyon komoly, igen, tehát ez egy rossz közérzetet tud létrehozni. Nagyon sok nő ilyenkor olyan túlsúlyt szed föl, hogy később aztán azt nehezebb leadni, meg egyáltalán a mozgás
én nem tudom ki, hogy van vele, de én azért nagyon szeretem, mikor nekem kellő időm van a mozgásra, mert az nekem egyben az önszeretésem is. Tehát, hogy gondoskodom magamról, nem elég a mosakodás a gondoskodásra, hanem ugye ez is nagyon fontos. Egy kismamánál ugyanígy, de már ő nem csak magáról, tehát ezeket a jó érzéseket nem csak magának szerzi, hanem a babájának is. És itt jön az, amit mondtál, mert hát látni az utcán ilyen anorexiás kismama feelinget, tehát hogy kismama, de tényleg, hogyha nem látnád, hogy nagy hasa van. Sok ilyet látok, igen, és akkor csak a pocak látszik. Igen. De tulajdonképpen itt megint az van, hogy mennyire vagyunk odafigyelőek a saját szükségletünkre, ami már nem csak a saját szükségletünk, hanem itt már egy pici baba bennünk érzékeli, hogy mi hogy vagyunk magunkkal, és az a kismama, aki kemény fegyelemmel, nekem is volt ilyen ismerősöm, egy fél alma mennyiséget evett egyszerre kismamaként. Mert ezt ültette be a fejébe, hogy ő nem akar elhízni. Na most ő már anyaméhen belül megcsonkítja a kicsinyének a szükségleteit. Hiszen, hogyha egy kismama ennyire vágyik, ennyit teszik, az jó. De ha nem ennyire vágyik, csak kemény akarattal lemond az élvezetről, tulajdonképpen ezt, és nem egyszer látom, hogy ez hogy megy tovább generációra generációra, ezt a gyerekével megcsinálja. És kialakítja a gyerekében, hogy a szükséglete az valahogy úgy kificamodik. És akkor jönnek a picikori étkezési zavarok, később lehet, hogy egy elhízás jön majd belőle, mert nem tud egészséges helyen lenni. Ez a saját szükségletem iránti elfogadottság. Hihetetlen az, hogyha az ember belegondol, hogy mennyire nem csak olyan biológiai veszélyei vannak ennek, vagy egészségügyi veszélyei, hanem egy konkrét pszichés áttevődés, egy ilyen torzulás, ami a babában úgymond negatív értelemben csapódhat le, és aztán hát későbbi rettenetes drámákat okozhat. Ez így van. És amit mondtál, hogy ugye a kismamákat készítjük föl, tulajdonképpen a Kriston Intim Torna az arról is szól egy kismamának, hogy ne csak az egész testét védje, de az a torna, amiről bejátszást láttunk, az pont azért nagyszerű, az első pillanattól lehet végezni, hiszen miért is nem mozoghatna egy kismama? Azt mondják, azért nem mozogjon, hogy nehogy valami baj érje a pici babát. Viszont ha jó mozgást végzünk, a jó közérzeten túl, az tulajdonképpen segíti a placentának a tápanyagellátását. Tehát, hogyha valaki a gólyatornát végzi, ami kifejezetten kismáknak kidolgozott, az első perctől kezdve az utolsó méhszájvédő hatású, akkor nem kell már fokozottan védenünk a kismamát, mert a védelmet megkapja a mozgástól, hiszen ugye egy egészséges nőt lehet károsítani, de kismamát is lehet védeni a mozgással. És ha ezt valaki kiegészíti még az intim tornával, akkor olyan mértékű felkészülésben részesül, ami egy teljesen más megéléssel járó szülést eredményez. Tehát, hogy valaki jár tornára, és ott kismamaként ugyanúgy mozog, mint előtte, és nem vigyáz a hasára, de nem készíti föl a testét ott, ahol majd szülni fog, és ahogy te mondtad, igazából itt nagyon komoly érzelmekről van szó. Tehát egy ilyen tanfolyam, az nem arról szól, és most már csak a Kriston Intim Tornáról beszélek, jó, amiből nyerhetnek a kismamák, hogy az nem arról szól, hogy eljön valaki, és elkezdünk ott szorítgatni, és ott 12 órán keresztül szorítgatunk, hanem ennek nagyon komoly lelki felkészítő hatása van. Beszélgettek, úgymond, mindenki elmondhatja maga problémát, nem? Az oktató beszél. Senki semmit nem szólal meg a tréningen, csak az oktató. Mert ezek nagyon zavarba ejtő témák. Tehát ezekről már beszélni is, hiszen feltétlen elő fog kerülni a szexualitás, elő fog kerülni az orgazmus, elő fog kerülni a hüvely orgazmus. Tehát a hüvelyben megélt orgazmus, ami beírja a nő idegrendszerébe azt a nyomot, azt a következményt, hogy én örömöt élek meg a hüvelyemben, és képes vagyok az elengedettségre. Mert ez majd a szülőszobában nagyon jól fog egy nőnek jönni. Tényleg? Én nagyon sokat tanultam egy férfi tanítványomtól. Azt mondta, hogy jött a tréningre, nagyon magabiztosan, de az első óra végén már úgy ment haza, hogy tudta, hogy gáz van vele. És elmesélt, hogy azért, mert hogy ő azt gondolta, hogy neki nagyon ügyes keze van a szexhez. És nagyon ügyes más módon is, de nem a péniszével ügyes. És rájött, hogy ő még tulajdonképpen egyetlen nőt sem elégített ki a nemi szervével. És ez attól volt nagyon nagy tanulás számomra,
hogy amikor egy nő nem elégül ki úgy, hogy a hüvelyben történik meg az élvezet, akkor ugye ő azt írja be a pszichéjébe, hogy egyébként van szexuális öröm, de nem ott, nem úgy, ahogy. És hogy így akkor ugye egy férfinak is van mondjuk pénisz tudata, egy pénisz öntudat, hogy ő milyen kapcsolatban van a saját nemi szervével, de egy nőnek is van hüvelyi tudata. Tehát mindaz az emlék, ami rárakódott nekem eddig a hüvelyemre. Tehát ez ugyanúgy egy grafikusnak nem mindegy, hogy milyen élmények kötődnek a kezéhez, mert ugye ő azt használja. És ez nem egy kézi munka, ez nem egy kézügyesség önmagában, hanem ez az ügyesség, és mindaz a képesség, ami engem mondjuk alkalmassá tesz egy jó rajzolásra, az a pszichémből származik, azt az idegrendszer irányítja, de az idegrendszerben a kéz területére sok élmény rá van fűzve, mint nekünk a hüvelyre sok élmény rá van fűzve, óvodától elkezdve minden. Kamaszkor, fiatal vetélés, abortusz, hüvelyi orgazmus, megszégyenítettek, büszke voltam magamra, nagy örömet éltem meg, mennyit beszélgettem az anyukámmal a szexről, a szülésről, az anyukám mit mesélte az ő szüléséről, tehát ez mind, milyen filmeket látunk, ez mind nagyon mélyen belénk kerül. Na most ez az úgynevezett gólyatorna például azzal a dimenziójával is foglalkozik a várandóságnak, ami a dolog tényleges fizikai átalakulását, illetve az ebből fakadó nőiesség megélést illeti, magyarán szólva egy csomó nőnél tapasztalható, hogy nem érzi nőnek magát, vagy nem úgy érzi magát nőnek, vagy szóval, hogy ez egy ilyen hátborzongató dolog, hogy a fizikai átalakulás, ami szükségképpen megtörténik, az olyan mértékig aláássa a női önbizalmát, igen, hogy aztán hát évekbe telhet adott esetben visszaépíteni. Hát nekem most volt a születésnapom, Isten és köszönöm, és bontogattam ki az ajándékokat, és hát nagyon sok képet kaptam, és hát rögtön sírni kezdtem már az első képnél. Most majd mindjárt megint. És hogy ezek a képek, ezek, amiket így az elején kibontottam, az én gyerekeimnek a kiskorából származó képek. Hogy tényleg. És hogy ilyen érzelmeket tud előhozni. De hogy ez szenték, nem gondoltam, hogy ilyen állapotba kerülök. És hogy ez, amikor várandós voltam, tehát ez egy olyan felfokozott élmény, tehát egy nő, aki pont ettől nem érzi magát nőnek, az nagyon el van torzítva. Tehát a legnőiesebb életszakaszunkat éljük meg. És én most, hogy mind a két lányom felnőtt, én nem tudom velem, mi történetett volna nagyobb, mint hogy gyerekeket szültem. No igen, csak hát ezt te így éled meg, de hogy egy csomó nő pedig nyilván ezt a részét boldogan, csak hogy az ezzel járó fizikai átalakulás, hogy esetleg a férje már nem úgy vonzódik hozzá, igen, vagy nem úgy reagál. Hogy fűzzem ezt föl, jó? Tehát kiskorban elveszik tőlünk a szükségletet, vagy a saját vágyainknak a megélési lehetőségét, amivel persze másokat nem károsítunk. Tehát mondjuk ilyenre gondolok, hogy valaki nem szeret tejet inni, vagy az én két lányom 3 évesen lemondott a húsevésről, mert nem akartak húst tenni. Szóba nem jött nálunk utána, hogy adjunk de már neki. Pedig neked meg kell lenni semmi. Nem. Ki Norvégiában az egyik ismerősöm mesélte, óvodavezető pedagógus, elvitte az egyik kisfiát az orvoshoz, csak egy ilyen általános vizsgálatra. És azt mondta az orvos, hogy eszik a gyerek mindent, és mondta, hogy nem eszik, sajnos húst nem eszik, meg tejet nem iszik. És mondta, hogy maga egy becsületes pedagógus. Hát adjon ennek a gyereknek. És ennek a gyereknek 9 hónappal később már vékony bélgyulladása volt. Tehát nem véletlen, hogy a gyerek valamit nem akar megenni, de mondjuk mondhatnám az alvást, vagy teljesen mást. Tehát a gyereknek tulajdonképpen innen elindul egy kapcsolata a saját szükségleteivel kapcsolatban. Van jogom hozzá, vagy másnak nagyobb joga van az én szükségleteimhez. Tehát ezért nem tud később sok nő nemet mondani arra, amit nem akar. Na, utána, ezek után jön a kis kamaszkor. Hány fiatal lányt megtévesztenek? Én mindig megkérdezem a kamaszlányokat, hogy szerintetek mi a legideálisabb állapot a szüzesség elvesztésre? Mi a legideálisabb életkor? És akkor ezek a fiatalok, mi a legideálisabb időpontja, ezt szoktam kérdezni, és a lányok mindig életkorokat mondanak. És hogy egyáltalán nem. Mert valakinek 20x éves korában, van akinek korábban, kinek mikor jut el az élete egy olyan szakaszba, amikor azt érzi, hogy azzal a másikkal igazán egybe tud olvadni, akivel igazán
tudják egymást szeretni minden szinten. És ugye ez nem életkor kérdése. De hány fiatal van, aki belemegy olyan fiatalkori szexuális kalandba, amit valójában nem vágyott. Csak el kellett már az üzességét veszíteni. Nagy csak volt a nyomás a barátok részéről. Igen. Erre mondta egyszer egy gyönyörű női tanítványom, hogy ha az életéből 1,5 percet el tudna felejteni, ő boldog ember lenne. Ezt a bizonyos 1,5 percet? Egy vaginizmus alakult ki, hüvei görcs. És abban a percben, ahogy egy férfinak az érdeklődő tekintetét megtapasztalta, abban a percben beugrott a hüvelye görcsbe. Tehát tulajdonképpen ugye már itt se tud sok fiatal figyelni a saját szükségletére. És ezzel meghatározzuk a saját önértékelésünket. Na most ahhoz, hogy jó örömteli, kiteljesedett várandóságunk tudjon lenni, hát az jó kapcsolatban szükséges lenni. Tehát aki nem tud jó kapcsolatban lenni a párjával, mert nem jól választott, nem a saját szükségletei alapján választ, az nem biztos, hogy a 9 hónapot örömmel röpködve le tudja élni. És hogyha egy vidám kismamáról van szó, az a vidám kismama vidáman tud szülni. De egy samanyú, egy szomorú, egy rettegő kismama, az hogy tudna felszabadultan, könnyedén szülni? És utána a szülés utáni időszakot is véletlenül meghatározza ez az érzelem. Így van, tehát a szülés hozzáad a mi női önértékelésünkhöz. Tehát, hogyha egy nő örömmel tud szülni, hát az olyan mértékben, az olyan delíriumba tud kerülni, ami arról szól, hogy fantasztikus vagyok. Én 3 napon keresztül mind a 2 lányom születése után ünnepeltem magam. De olyan mértékben ünnepeltem magam, hogy tényleg delíriumban voltam, majd rájöttem, hogy az osztályon, a kórházban, ahol voltam, mindenki így szült. Tehát, hogy nem egyedül vagyok hősnő. De ez a mi személyes hősnői állapotunk, amit nagyon, nagyon fontos megélni, de ugye ennek előfeltételei vannak. És így válhat belőlünk olyan anya, hogy élvezzük az anyaság minden rezdülését. Meg hát nyilván a férfinek is van ebben azért ilyen értelmes szerepe, hogy mondjuk ünnepelje azt a nőt együtt azzal a nővel, és értékelje azt, hogy egyébként egy csodával ajándékozott meg. Így van, igen. Egyébként kutatásokban is hajlamos vagy részt venni ezt, hogy ez a korábbi beszélgetéseinkből tudom, és már tudományos kutatásokra gondolok, és ha jól tudom, a közelmúltban volt a még eltávolított nőkkel kapcsolatban egyfajta kutatás. Ez úgy kezdődött, igen, hogy a Debreceni Urológiai Klinikán csináltunk egy kutatást dr. Benyó Mátyás vezetésével prostata eltávolított férfiak rehabilitációjára. Az eredményt bemutattuk közép-európai urológiai meetingen, fantasztikus eredményt értünk el. 73%-ban megszüntettük ezeknek a férfiaknak a vizeletvesztését. És utána elkezdtünk ennek kapcsán egy 8 országra kiterjedő kutatást, ez most éppen folyamatban van. És ott a klinikán, pont az utca másik felén, a nőgyógyászati klinikán is most elkezdtünk mi eltávolított nőkkel történni a kutatást. Most a kutatásnak az a fázisa van, hogy most fejeztük be azokat a felmérő kérdőíveket, amik alapján az ő szubjektív állapotukat meg fogjuk ítélni. Ugyanis hát tulajdonképpen most már több mint 2 évtizede dolgozom mi eltávolított nőkkel, verthely-műtött nők, amikor petefészekek eltávolítása, nyirokcsomók eltávolítása, mély eltávolítás megtörténik, de más okból, tehát nem csak daganat, hanem más okból is történik beavatkozás, női beavatkozás, de többnyire daganat indokolja a különböző fajta műtéteket. És ezek a műtétek, ezek már egy olyan nőnél jönnek létre, akiknek már egyrészt ott a riadalmuk a betegség miatt, másrészt megelőzte valami, amitől a betegség kialakult. Na, pont ezt akartam mondani, igen, hogy az nem kétségbe vonható, hogy nyilván egy nő számára rettenetes dráma az, amikor egy női szervét úgymond eltávolítják, és egész egyszerűen a nőiségében sérül. De hát, hogy ugye mi volt előbb a tyúk vagy a tojás, tehát hogy már ott eleve a nőiségében lehet valamiféle, mondjuk így, sérülés, ha konkrétan azt a szervet támadta meg a daganatos elváltozás. Egy tanítványomnak a történetet elmesélem, tehát tanulságos annak, aki hallja, és na, szóval ebből sokat lehet tanulni. Ez a nő műtét után került hozzám. A hüvelyét rövidebbre műtötték, tehát ilyenkor gyakran van, hogy csak ilyen kis rövidke hüvely marad a mi eltávolítás után. Azért ezzel nem ugyanúgy lehet szexuális életet élni, de ennek a műtétek nagyon gyakori szövődménye tud lenni, pontosabban a szövődmények egyike,
hogy gyakran nem tudják ezek a nők beazonosítani a vizeletürítési ingerüket. Nem érzik, hogy pisilni kell, és egyszer csak a vizelet elindul a húgyhólyak súlya miatt. Ritkábban a székletük ingerét nem érzik. De ez mindenképpen egy nagyon kellemetlen dolog, eleve nem ugyanaz a belső állapot, betegség előzte meg, félelem, életben marad, nem marad életben, egyebek. És ennek a nőnek teljesen rendbe szedtük a vizelet megtartó képességét. Azért ez egy nagyon komoly dolog volt, hogy ez a nő be tudta azonosítani, hogy ürítenie kell, és el tudott jutni a WC-ig, mert annyira megerősítettük az izmait. És utána ennek a nőnek eljött a férje a tréningemre, és azt mondta, hogy nagyon hálás nekem azért, amit a feleségével tettem, tényleg mennyire rendbe hozta magát a felesége, de azért egy dolgot, hogy említse meg, kinyílt a felesége csipája. És most már nem annyira kényelmes vele. Tehát megtanult a felesége bizonyos dolgokra nemet mondani. És néhány évvel később találkoztam ezzel a nővel, akkor már elvált a férjétől, és megkérdeztem, hogy most, ha így visszanéz, tudott volna valamit tenni, ami esetleg okafogyottá teszi a betegségét vagy a műtétjét. És azt mondta, hogy ha akkor már kilépett volna ebből a házasságból, amikor már biztosan tudta, hogy rossz az a házasság, és amikor már valahol reménytelennek tartotta, hogy megoldja. Csak valami tehetetlenségnél fogva benne maradt. Tehát, hogy egy ketrezbe zárt állat sem érzi jól magát, az is könnyen elpusztul. Tehát ennyire nem játék, azt mondod, egy olyan érzelmi dimenzióban, egy olyan érzelmi helyzetben tartanunk magunkat, ami egyébként rossz, kényelmetlen, majd egy ponton túl elviselhetetlen, mert bizony kőkeményen le fog előbb-utóbb csapódni a fizikai egészségügyi állapotunkban. Igen, csak gondoljuk el, hogy egy ketrezbe zárt állat tud-e boldog lenni? Egy beszorított állat. Egy szükségénél kisebb helyre beszorított állat. Tehát amikor valaki bereked egy rossz szakmában, ahol nem tud megbékélni azzal a helyzettel, mert van olyan, hogy belekényszerülünk valami nehéz szituációba, de hogyha van valami célja, akkor el tudjuk fogadni. De hogyha lázadás van bennünk, akár csak egy rossz kapcsolat ellen, egy rossz lakóközösség ellen, ami bármi kapcsán, az a stressz, az kimeríti az állatot is előbb-utóbb, az embereket is kimeríti. Tehát hiába sminkeljük ki magunkat és vágunk jó képet, mi őszintén azért, ha őszinték vagyunk magunkhoz, tudjuk, hogy nem vagyunk jó állapotban. És tulajdonképpen ez mutatta a prostataműtött férfiaknál, ugyanezt kaptuk. Ezek a férfiak, akik azt gondolták, hogy mindent kibírnak, nem véletlen lett nekik karcinómájuk. És azok a nők, akiknek méheltávolító műtétjük van, mert előtte volt egy méhelváltozásuk, azoknak nem a boldogságtól lesz. Tehát sok rossz döntés visz el bennünket a műtőasztalig. De hát akkor ez a dolog lényegében arra mutat rá, hogy az általad képviselt intim torna az már jóval több, mint mondjuk némi tornáztatása és fizikai regenerálása bizonyos belső szerveknek. Ezek szinte a domináns része a lélekben keresendő. Tulajdonképpen csak 1986-ban volt ez csak torna. De ahogy én 87-ben kismama lettem, és az idő alatt mindent befejeztem, akkor én nem tartottam már tornát nőknek, de szülés után kezdődött az én olyan jellegű idézőjelben karrierem, hogy ott rájöttem, hogy az a torna az egy nagyon komoly dolog volt. És ahogy elkezdtem tanítani nőknek kezdetben úgy, hogy szexuálgimnasztika, később, amikor rájöttem, hogy ennek komoly egészségügyi jelentősége van, akkor már úgy tanítottam, hogy intim torna, és később csak ilyen pereskedés miatt, mert ugye ezt a nevet mások megrigyelték, szükséges volt a Kriston intim torna névre keresztelni, tulajdonképpen egyetlen percig sem szólt csak a tornáról. És nagyon sokan úgy tévesztik most meg a laikusokat, eladva a jól csengő intim torna nevet, hogy jogában intim torna, aerobikban intim torna, az soha nem fogja tudni azt adni, amikor azt mondjuk, hogy dolgozzuk át az érzelmeket, amikor olyan hibernált érzelmeket engedünk elfolyni, és olyan ilyen lezárt érzelmeket engedünk ki szabadjára, és könnyebbülünk meg tőle, amik ott maradtak kamaszkorban, kiskorban, rossz párkapcsolatban, fiúnak, lánynak vártak, különböző nehéz helyzetekben, hogy maguk a tanfolyamot részt vettek, a tanfolyamról mennek el már teljesen más állapotban. Ha nem gyakorolnak is, már más állapotban vannak. Tehát ez régen nem csak a szorítgatásról szól, nyilván az nagyon fontos része,
és sok laikus azt gondolja, hogy ez szorítgatás. Nem, azt egy óvodás gyerek is tudja, onnan kezdünk. És onnan alakítjuk ki azt a differenciált mozgásképességet, aminek a helyét az agyban hozzuk létre. És most erre is szeretnénk törekvéseket tenni, hogy kimutatni vizsgálattal, hogy milyen változásokat hozunk létre az agyban, mert ott hozzuk létre a változásokat, hiszen mindent az agy irányít. Egyébként, ha már az agyról beszélünk, és ugye tudjuk, hogy a két nem, hogy is mondjam, csak másik agyfélteke mentén működteti az életét, hogy például a férfiaknak kidolgozott intim tornában egy másfajta megközelítést kellett alkalmaznod? Tehát, hogy bejuss úgymond a mi lelkületünkbe és a mi gondolkodásmódunkba, egy kicsit neked is mondjuk így férfivá kellett válnod? Igen, tehát a férfi tréning, amikor csak képzeld el, tehát kiülök ott mondjuk 20 férfi elé, egyedüli nőként ott a teremben, és ott ülnek a férfiak, akiknek meg kell dolgoznom az elismerésükért. És persze, aki mondjuk olvasta már a könyvet, vagy hallott valamit rólam, vagy a felesége már mesélte, hogy volt tréningen, azért az már elfogadóbb. De általában kekec tekintetek velem szemben, és a ráción keresztül tudunk bemenni. Tehát a ráción keresztül tudok én eljutni a férfiakhoz, hogy elfogadnak. És amikor elfogadnak, onnantól kezdve a férfiak szemében könycsillog, és hatalmasakat nevetnek, és óriási megkönnyebbüléssel mennek haza. Zántó Róbert csinált egy szakdolgozatot a módszerem hatásából a férfiaknál, és kiderítette, hogy a férfi tréningen részt vett férfiakra 100%-ban hat pozitív módon a tréning, pontosabban a férfi önértékelésükre hat 100%-ban. Tehát nincs olyan férfi, aki ne úgy menne haza a tréningről, hogy mint férfi másabb állapotban van. És még csak nem is az, hogy most mennyit gyakorolt, de a gyakorol, hát a libidója az jelezni fogja már másnap reggel, hogy ez már nem az az állapot, ami régen volt. Akkor jól értem, több ez egy kicsit, nem is kicsit több, mint mondjuk egyfajta, hogy is mondjam, a nemiségem jobb megismerése, ez egyfajta személyiség ismerettel, önismerettel is együtt jár a folyamat? Abszolút, tehát tulajdonképpen ezeken a folyamatokon, a szexualitáson, ürítési funkciókon, várandóság, bemegyünk a személyiségbe. Tehát nem nagyon tudjuk mi ezt külön választani, hogy most akkor mi a test, vagy mi a lélek. Tehát ugye ez mindig át van fonódva, tehát mindig együtt rezeg az egész, és nem hagyhatjuk figyelmen kívül azt, hogy itt nagyon komoly pszichés folyamatok zajlanak, egy ilyen testrészt nem lehet csak úgy tornáztatni. Tehát gondoljunk arra, hogy amikor valakit gyerekkorában megszigyenítettek, vagy neki volt öröme szexuálisan, vagy sem, vagy volt vetélése, abortusza. Tehát ha ezt nem kezeljük kellő tisztelettel, nagyon komoly pszichés problémákat is előhozhat. Azért, mert felszabadítjuk ezeket az érzelmeket. Tehát ezeknek az érzelmeknek nagyon fontos szabad folyást engedni. Tehát szabad utat, és tehát tulajdonképpen hiteket, belső, megrögzött hiteket írunk át, amik mozgatnak bennünket, akár csak a szexualitásban, vagy hogy egy kismama mennyire élheti meg önmagát, vagy ugye elég, ha egy orvos azt mondja a kismamának, ugye, amiről bejátszás volt, hogy anyuka az első 3 hónapban ne tornázzon, nehogy baja legyen. És a kismama nem mer 3 hónapig semmit csinálni. Igen, de azt is lehet mondani, hogy kismama, gratulálok, fantasztikus jó állapotban van, mozoghat úgy, hogy az védje a babáját, olyan mozgást keressen. Sokadik beszélgetésünk ez már így az elmúlt évek folyamatában és során, és még mindig ugyanazt az inspiráltságot látom benned, amit akár a évekkel ezelőtt az első. De tényleg, tehát egyszerűen mondod, és látszik a lelkesedés, és hogy mennyire még mindig izgalomban tart téged ez a témakör, és úgy az imént ugye 86-ot, 87-et említetted, tehát közel lassan 3 évtizede foglalkozol ezzel az egésszel. Igen. Mi az, ami még mozgat? Mi az, ami még ezt a kíváncsiságot hajtja? Mi az a belső ambíció? Nekem ezzel még nagyon sok dolgom van, de annyira, hogy tulajdonképpen most a nagylányom végzi a trénerképzést az egyetem mellett, és ő beállt mellém segíteni. És fantasztikus megható volt, amikor azt mondta, hogy anya, én ezt szenvedéllyel tudnám csinálni. Mert azt mondja, tudod, mellettem nőtt föl az intim torna, és ez tényleg így van. Nagyjából vele egy idős akkor, igen, hát ahogy említetted, igen. Igen. Egy picivel beelőztem, mert a várandóságom előtt elkezdtem én már. Én most 26 éves, és hogy
tényleg azt látom, hogy most még arra is van reményem, hogy ez folytatódik, és a kicsi lányom, akit most vettek fel az egyetemre, azt mondta, hogy anya, én olyat akarok tanulni, ami majd hasznos lesz ebben az egészben. Úgyhogy nem lehet tudni, de azt érzem, hogy akár még családon belül is, hogy anélkül, hogy én nyomást gyakorolnék bárkire, hogy ez még így tovább megy, akkor is, ha majd én már nem leszek mondjuk, de hogy nekem még rengeteg ötletem van. Van már következő terület, ami úgy már felkeltett az érdeklődésre? Igen. Na, kíváncsi leszek arra, hogy mi lesz az, és majd akkor újra beszélgetünk erről. Andra, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és beszélgettél velem mindezekről. Köszönöm a meghívást, ezek mindig annyira jó beszélgetések. Köszönöm szépen, férfiak és nők egyaránt tudtak belőle hasznosat kivenni, illetve hallottak olyat, amit maguk számára tudnak hasznosítani. Nagyon sok sikert kívánok a további munkádhoz is. Köszönöm. Köszönöm szépen, nézőinknek pedig köszönöm szépen a figyelmet, az Édes Kettest látták, és látni fogják jövő héten csütörtökön is, amennyiben persze ide kapcsolnak a Fix TV-re. Várjuk Önöket, viszlát!